Szia! Üdvözöllek a csatornán! Gondolkoztál már azon, hogy a track control honnan tudja, hogy egy jelző zöld? Nem a jelző miatt, hanem a vágányút miatt. Gondolkoztál már azon, hogy a foglaltságot hogy jelzi vissza? Esetleg mitől sárga, amikor egy vágányutas igénybevétel van? Üdvözöllek a track control jelzőkezelésben! A foglaltságkezelés az nagyon egyszerű, mert 4 darab ellenszívi érték van, ami a bal külső, a jobb külső, a bal belső és a jobb belső elemnek a foglaltságát figyeli. Tehát egy jelző modul a saját magán lévő 2 foglaltságot kezeli, illetve a balra-jobbra lévő elemeket. Track Control monitorban néztünk, meg lehet nézni, hogy a foglaltságérzékelőnek mi a címe. Nézzük meg, hogy az 507-es jelzőben mik vannak beírva. És itt látszik, hogy a 14-es, illetve a 13-as foglaltságérzéket kezeli. Ugyanezt be lehet állítani a Track Control editorban is. Ott van egy Rückmelde Address Ausleitung nevű menüpont, ahol, hogyha lenyitok kezelési ablakot, akkor be lehet állítani a különböző értékeket. Tehát a jó hír, hogy a foglaltság miatt nem kell a Train Controlhoz hozzányúlni, ahogy a foglaltságjelző elküldi az információt, az megjelenik a Loconet buszon, és akkor annak megfelelően a szakasz az piros vagy nem piros. A foglaltságkezelésnek az egyszerűsége, amikor a vonat lelép a szakaszról, akkor a foglaltságjelző küldi, hogy szabad, tehát nem piros. Amikor a vonat belép a szakaszra, akkor ezt érzékeli a Loconeten keresztül, és jelzi a piros állapotot. A vágányút lezárás az már egy izgalmasabb kérdés. Igazából ezt a Train Controller sem támogatja. Kicsit beljebb jövök a vonattal, hogy lássa a masinista a jelzőt. Ezért én csináltam egy flagment, ami abból áll, hogy megnézi, hogy az adott szakaszhoz menő route az be van-e állítva, hogy itt fontos, hogy ez sárga legyen, és hogyha ez be van állítva, akkor azért van egy kis várakozás, mert ha túl sok parancs megy ki egyszerre, akkor nem mindig veszi észre a Track Control, ezért ezeknél az elemeknél 1 másodpercet várok, és a Write G1-nek a route lockját, ami a 407-es index, azt kitérőbe állítja, illetve hogyha nincsen, akkor ugyanezt egyenesbe állítja, és ez a jelző, ez a 407-est figyeli, és az alapján lesz sárga vagy nem sárga. Ezt ugye a Loconet toolba is lehet látni, hogy mindenhova 407 van beírva, és akkor szépen a környékén minden sárgul, amikor vágányút van. Az első kérdés, hogy a Train Control honnan tudja, hogy a jelző zöld vagy vörös, ő nem gondolkozik, a Train Controller küldi el, hogy milyen állapotú a jelző. Erre 3 darab lehetőség van, ahol figyeli. A 31-es címbe kell beírni, hogy a főjelző milyen, ugye ez a zöld vagy vörös. A 32-esben az előjelző. Erre majd megmutattam, hogy milyen trükköt alkalmaztam, ami speciálisan ennél a topológiánál egy lényegesen egyszerűbb előjelzéskezelés. Lehet a 3. címre beírni a tolatófényt, ennél az egyszerű állomásnál nincs ilyen, egy másiknál majd fogok csinálni. A 39-es cím, ami az előző videóban volt, hogyha célgomb, milyen címet küldjön, ugye itt még külön be kell állítani azt, hogy zöld vagy vörös parancsot küldjön, és a 40-es címen lehet letiltani a gombot. A
a jelzőgombokat még nem tiltottam le, az előző videóba a váltó az foglaltság vagy vágányutas igénybevétel esetén le van tiltva. Nézzük meg újra, hogy egy vágány állítás esetén mennyi minden történik a háttérben. Tehát le kell nyomni a start gombot, a célgombot, a train controller állítja a jelzőt, ugyanazt a kimenetet figyeli a pult is. Amikor a fizikai jelző visszaesik, akkor a pulton is visszaesik a jelző, illetve megszűnt a vágányutas lezárás, a sárgítás is onnan eltűnik, a végén még megvan, szépen meg fog érkezni a vonat. Amikor visszafelé jön, akkor a másik a start gomb, ez a célgomb, és szépen lehet látni, hogy amint a 407-esre kiküldi a megfelelő információt, akkor itt a vágányutas lezárás miatt már sárga a csík, szépen jön a vonat, oldódik az előző vágányút, foglalt lesz a váltó, és szépen beérkezik a fogadó vágányra. Az előző videóban, amikor a vágányutakat mutattam be, akkor ugye csak annyi szerepelt, hogy egy schedule-t állít be, viszont a schedule az nem feltétlenül két szomszédos blokkot köt össze, hanem ugye ebben az esetben is az egyik állomásról a másikig, tehát két vágányutat foglal össze. Viszonylag rövid ez a videó, ezért két tervezési tippet osztok meg veletek, amit én alkalmaztam ennek a track control pultnak a programozásánál. Minden jelzőre 5 címhelyet tartottam fönn. Az első az a főfénynek a címe, a második az előjelzőnek a címe, a harmadik a tolatásjelző, ez ugye itt nincs kihasználva, de ha esetleg fölmerül, akkor nem kell átcímezni az egészet. A negyedik az a lehetséges célgombnak a címe, és az ötödik keylog, tehát a letiltás. Ugye lehetőség van, hogy az egész pultot letiltani, egy kapcsolóval, akkor minden egyes jelzőhöz ki kell küldeni a letiltást. A másik tipp az az előjelzőknek a beállítása. Ugye itt van az egyik kijárati jelző, a másik kijárati jelző és a harmadik kijárati jelző. Fizikailag itt van egy jelző, ami nem jelenik meg a pulton, de ugye a bejárati jelző a train controllerbe létezik. Az a trükköm ilyen esetben, hogy mindenhova ennek a jelzőnek a címe kerül be, mint előjelző, mert a track control megcsinálja azt a szívességet, hogy csak akkor működik az előjelző, amikor szabadot mutat a jelző, így nem kell foglalkozni bonyolult algoritmusokkal, hogy melyik a következő jelző, hanem ilyen kijárati szituációba mindig a következő főjelzőt be lehet írni előjelzőnek, és akkor szépen kezeli azokat is. Végül nézzük meg még egyszer, hogy a sok-sok modul felhasználásával milyen egy forgalmista élete. Megnyomja a start gombot, célgombot, a train controller állít egy vágányutat, és mivel mi csak az állomással akarunk foglalkozni, a train controller az megoldja az összes vonatmozgást, és levezeti a vonatot. Automatikusan elindul, a végén megáll, a vágányutak oldódnak, a jelző visszaesik, és még egy funkciót megmutatok, ami ez a track control, train controller párosításból nekem fontos volt, hogyha a train controlleren állítok egy vágányutat, akkor az is látszik a track controlon, tehát nem feltétlenül kell a track controlt használni, hanem lehetőség van arra is, hogy a train controller kezeli a vágányutakat és a vonatokat, akkor a track control csak visszajelzi, hogy hol van vágányút, melyik jelző állt szabadra, melyik jelző esett vissza, és most itt szépen leoldódott a vágányút. Ezekkel a videókkal
a track controlnak a beállítási lehetőségeit akartam megmutatni. Önmagában szerintem mindegyik egyszerű, és egy nagyon látványos pultot lehet csinálni a Train Controller integrációjával, illetve az onnan érkező információkkal.